közel, vagy a családja. És amikor eljönnek, akkor látják azt, hogy tulajdonképpen ez egy világos hely. Főleg akkor jó, hogyha jönnek, amikor süt a nap. Ez egy szép völgybe van, körbe erdőkkel, és oda jönnek, akkor találkoznak velünk, velem vagy a stábbal, akik ott dolgozunk, és elmondjuk nekik, hogy itt mit csinálhatnak, milyen lehetőségeik vannak. Soha nem azzal és mit kezdjük. Csinálhatnak ott? Rögtön mondom, de soha nem azzal kezdjük, hogy mit nem lehet itt csinálni. Tehát olyan kifejezést nem is használunk, hogy ez tilos. Azt használjuk, hogy meg van engedve, hogy ezt ne csináld. És ez egy kicsit barátságosabb olyan emberek felé, akiknél ilyen erkölcsileg, morálisan már eléggé megvagdalták magukat és a környezetüket, hogy úgy mondjam. Amit csinálhatnak, dolgozhatnak magukért és a közösségért, gyakorlati teendőkre gondolok, és ilyen spirituális, lelki vonatkozású teendőkre. Bele kell, hogy illeszkedjenek a napi rendbe, ami abszolút világos, igazán kemény, de barátságos kereteket ad. Bocsánat, hagyd szakítsam meg egy pillanatra. Mi volt az első benyomásotok, ugye, amikor beléptetek, és Csaba és a stábja elmondta nektek ezeket? Akkor mi volt az első? Például hát egy kis megingás. Akkor meghallottunk ilyeneket, hogy kávézni nem lehet, meg ilyeneket dolgozni kell, úristen. Szóval ez engem azonnal lebombázott. Meg hogy föl kell reggel 7-kor kelni, meg ilyen dolgok. De valami mégis azt mondatta velem, hogy maradjak ott. Vele? Én úgy voltam vele, hogy nekem bármit mondhattak. Szóval én nagyon-nagyon elhatároztam, hogy szóval akarok állni. Kérdezték, hogy mit vagyok hajlandó áldozni a józanságom, és akkor azt mondtam, hogy bármit, mindent. És ezt komolyan gondoltam. Mostan, Mátyás, nagyon fiatal voltál még. Te mit szóltál mindehez? Hát én azt szóltam, hogy jó, hát persze, akkor ez majd lesz, ahogy lesz, majd én ezt megoldom, hogy persze, másfél év. Majd elrendezem én azt, hogy másfél éve át lesz, nekem fél év maximum, de valószínű, hogy még addig sem fog tartani. Volt egy olyan eset, hogy nagyon el akartam menni. 3 hónapja voltam ott, vagy 2. És akkor valahogy ott maradtam, és onnantól kezdve meg már nem is volt kérdéses, hogy mi a helyzet. Szóval onnantól kezdve nem, szóval megváltozott bennem minden. Feltehetek akkor közben egy kicsit intim kérdést, igen, hogy ön drogozott? Nem, soha. Soha? Soha. Mert ahogy így az ember elgondolkozik, akkor, hogyha valaki ennyire ennek szenteli az életét, akkor talán valamiféle saját élménye is lehetett, vagy saját tapasztalata. Hát tapasztalatom az olyan, hogy mindig drogosokkal vagy alkoholistákkal dolgoztam, illetve szociális területen. Az elkötelezettségem az pedig hát ugyaninnen jön, vagy pedig abban a diszfunkcionális családban, ahol én fölnőttem, és erre vannak igazán jó, ilyen belém ívódott tapasztalatok, de szóval soha nem drogoztam. Igen, itt olvasom szintén a prospektuson, hogy azért vagyok itt, mert nincs menedék önmagam elől. Uh-huh. Ez hogy is egy fontos dolog, hogy ne állandóan arról beszéljünk, hogy te azért vagy itt, mert drogos vagy. Szóval nem azért veszünk fel embereket, mert hogy drogosok, hanem azért, mert nem akarnak drogosok lenni. És ez egy fontos fordulat szerintem ebbe a dologba. És a tapasztalata szerint hol van az a pont, amit Mátyás mondott, hogy 3 hónap után el akart menni, aztán ott maradt, és attól kezdve sima út volt. Hogy hol van az a pont, amikor valaki megfordul? Mátyásnál állandóan, Mátyást mindig ilyen keresztűz alá vettük. A csoportokon nem hagytuk, hogy izolálódjon, nem hagytuk, hogy hallgasson, és hát sokat sírt a Mátyás, nem volt ilyen bőbeszédű, mint most, vagy nem tudta így szavakba önteni a tapasztalatait. És a Csabánál, hisz a Csaba már gyerekkorában azt mondta a nénire, hogy csúnya, tehát mindennek az ellentétét mondta, hogy sikerült meggyőzni bármiről is? Igazából nem meggyőzni kellett a Csabát sem. Szóval nála pedig azt, hogy Csaba már, amikor odajött pár hónappal rá, már beismerte, hogy a kábítószer, vagy az az anyag, ami az ő igazi barátja volt, az legyőzte őt, és beismerte azt, hogy elvesztette a hatalmát az anyag fölött, amivel ő próbált valahogy olyan mélyre menni, ahonnan talán nincs visszatérés. És akkor, amikor már ő olyan volt, mint egy haldokló,
aki összeteheti a két kezét, hogy egyáltalán ember képes a közelébe menni és valamit adni neki, akkor azt tapasztaltuk, hogy a Csabával nem olyan nehéz, mert elhitte azt, hogy még egy lépés, és utána már nincs visszatérés. Szóval innen lehetett operálni olyan irányba, hogy mellette lenni, segíteni neki, bevonni jól ezekbe a munkákba, amikről az előbb beszéltem. A csoporton az állandó ilyen kritizálásait és fellengzős magatartását, viselkedését szintén átfordítani, és az értékeire bazírozva a Csabánál. Megragadott engem a Csabának az a mondata, amikor azt mondtad, hogy hát a Málka szeretett engem, meg elfogadott, tehát hogy megkaptam azt a szeretetet a Máktól, amit a világban nem. Így van. Megölelt engem a Mák. Megölelt téged a Mák, igen. És ez átváltozott aztán? Hát megölelt más is. És akkor már nem kellett a Mák. Így van. Szóval addig, amíg egy sötét üreg marad a Mák helyén, addig baj, nagy baj van. Szóval addig gond van, hiába nem anyagozok esetleg egy éve. Mert valóban be vagyok zárva. De amíg nincs a helyén semmi, addig nem tudok semmire sem menni magammal. Hadd forduljak most dr. Vér Andráshoz, aki amellett, hogy az Országos Ideg- és Elmegyógyintézet főigazgatója, emellett még a mentálhigiénének is a miniszteri biztosa, tehát mindenféleképpen és mindenféle szempontok szerint mondhatnám, hogy a drog egyik legnagyobb magyar szakértője, hogy mi volt a benyomásait most, amíg mi itt beszélgettünk? Én nagy érdeklődéssel hallgattam, és egy pár dologra szeretnék is most reagálni. Elsősorban talán arra, hogy a kórházi körülmény miért ilyen negatív, és valóban értékelhetően vagy elismerhetően negatív kicsengésű a drogosok igen, szempontjából. Igen, hiszen éppen annak a kórháznak a főigazgatója, amelyben Mátyás azt mondta, hogy ő ott folytatta. Igen, azt gondolom, ennek két oka van. Részint az, hogy a drog, mint szenvedély probléma, nem is okvetlen biztos, hogy a hagyományos egészségügyi struktúrába beilleszthető gyógykezelési folyamatot igényel. A másik az, ami itt nekem feltűnt, és tulajdonképpen megerősítette ez a beszélgetés az elképzelésemet abba, hogy vajon miért válik valaki a kábítószer rabjává. Ugye ezt tudjuk, hogy ez gyakorlatilag egyidős az emberiséggel, és rendkívül nagy, több évszázados kultúrája van a kábítószer élvezésének, különböző eszközöket hoztak erre létre, az ópium pipától elkezdve, nem szeretném ezeket most különösebben itt felsorolni. Azonban a reneszánsz ember valahogy mindig tudott bánni ezekkel a szenvedély okozó szerekkel, vagy kábulatot okozó szerekkel, míg nem az utóbbi évtizedekben, vagy az utóbbi évszázadban ez egy komoly betegséggé fajult. Mitől? Igen, ez a nagy kérdés. Itt a beszélgetésből is kiderült az, és itt lehet, hogy talán, vagy szeretném, hogyha ellent mondanának nekem a fiatalok, hogy én azt gondolom, hogy elsősorban a fantáziátlanság az, ami a drog felé viszi a fiatalokat. Nem annyira az ellenállás, nem annyira az opozíció, hanem nem rendelkeznek kellően olyan fantáziával, amivel egy fiatalnak kell, hogy rendelkezzen, mert fiatal korban ez egy pszichés védekező mechanizmusként is működik. Most jól megkaptátok. Talán egy jó példája ennek az, hogy miért van az, hogy a Leo Amici alapítvány, és általában ezek az intézetek elsősorban nagyon komoly sikereket a színházakkal érnek el. Ami megmozgatja a fantáziát a drog helyett, ami egy valamilyen fajta kreativitást jelent, ami egy katarzist adhat, adott esetben egy színjátszás, és ez pótolja tulajdonképpen azt a fajta helyzetet, azt a fajta fantáziát, amit a fiatalok a drogba próbálnak valamilyen első kísérletkor megkapni, és természetesen meg is kapják. És itt én ellentétben Csabával elmondom azt is, hogy én megpróbáltam természetesen a drogot, mert úgy gondolom, hogy nem igazából tudnék